Sziasztok! Előző videóban láthattátok, ahogy összekészítettem a bodzapezsgőnek az alapjait. Van benne víz, van benne bodzavirág, citromhéj, cukor és élesztő, meg egy kis citromsav is. Most pedig át fogom fejteni. Ez az első átfejtés. Láthatjátok, hogy már azért viszonylag szépen buborékol, és hát arra is kell figyelni, hogy mivel én nagyon-nagyon aromás italt szeretnék, ezért nem nagyon szeretném, hogy továbbázzon a virág, meg kesernyés ízeket se szeretnék a bodzapezsgőbe, szóval ez a harmadik nap. 3 nap után megcsinálom az első átfejtést, nem gondolom túl, egy sima fémhálós citával átcitálom. Ez még nem az igazi átfejtés, hogyha egy kis virágpor, meg élesztő átmegy bele, semmi gond nincs vele, hadd menjen. Ezt egy kicsit kiöblítem, és ugyanebbe vissza fogom önteni. Ez az első átfejtés, hogy mondtam, ennek ez a módja, nem kell túl gondolni, majd a benne lévő ilyen virágpor, meg esetlegesen elhalt élesztőgomba az úgyis le fog süllyedni az aljára ennek a befőttes üvegnek. Első átfejtés, ez harmadik nap után történik, a következő átfejtés, amikor üvegekbe rakom, az majd ezt követő 4. napon lesz, és utána fogom majd üvegekbe átfejteni. Most még csak ebbe. Még annyit csinálok, hogy egy kicsit ebben lévő dolgokat azt azért igyekszek kinyomkodni. Az így keletkezett bodzavirágot, meg citromhéjat, azt nyugodtan ki lehet dobni a komposztra, nem fogok vele semmi problémát okozni a komposztnál. Amúgy nincs semmilyen büdös szaga, nagyon finom bodzaszörp illata van. Így. Kicsit alkoholos bodzaszörp illata van. Vissza a tetejére, és megy vissza ugyanúgy a garázsba. Látjátok, már a gázképződés megy is, indul is, itt fölül látszódik tökéletesen. Kicsit megmozgattam a rendszert, hát beindult rendesen. Na hát eltelt 4 nap, még látjátok továbbra is képződnek a buborékok, vagyis hát a kotyogó működik. És most fogom átfejteni másodszor. Hát most még elég zavaros a lötyikénk, a bodzapezsgőnk, ezért kétféle szűrőt fogok használni. Használok egy ilyen nagyon sűrű szövésű műanyag szűrőt, és használni fogok ilyen kávéfiltert is, ez a fő irányvonal, és akkor utána mennek bele az üvegbe. Ez a fő gondolatom, hogy ezt átfejtem, de még mindig nem került bele a hűtőbe, mert egy 2 napot teszt jelleggel megnézem, hogy mennyire bírják ezek az üvegek, mennek vissza majd a garázsba. Na és akkor beleöntjük a lábosba először. Ez ilyen előszűrés, hogy a kávéfilter az jobban tudjon dolgozni, vagy könnyebben tudjon dolgozni, és reméljük nem esik bele. Itt látjátok az alján keletkezett némi virágpor, minden olyan anyag, ami kioldódott a pezsgőnkből. És utána ez a kávéfilteres papíron keresztül próbáljuk becsorgatni az üvegbe. Nem egy gyors dolog, de látjátok, hogy szép lassan átszivárog ezen a papírfilteren ez a bodzapezsgő. Lesz benne annyi cukor, lesz benne annyi élesztő gomba, hogy a maradék erjedést ebbe az üvegbe meg fogja tudni csinálni. Szerintem a géz, a konyharuha az nem eléggé, attól nem eléggé tisztulna le. Én ezt az egy megoldást ismerem. Lassú, de hasznos munka lesz. Na, át is fejtettem, egy jó fél órába került, mire sikerült átfejtenem. Hát jó, látjátok, hogy most is még egy kicsit opálos, de sokkal-sokkal tisztább. Látjátok, hogy egyik üveg sincsen teljesen tele, ez azért van, mert még ebbe fog gáz képződni, és adni kell neki a helyet. És még 2 napig, én ezt nem is rakom a hűtőbe,
hagyom, hogy gáz képződjön effektíve a folyadékba, és minél inkább buborékosabb legyen. Most még kevésbé volt buborékos, mert hát az összes gázt, ami keletkezett, azt elengedtem, és 2 nap múlva fogom betenni a hűtőbe. Bevallom őszintén, egy kicsit én már belekóstoltam, és azt is be kell vallanom, hogy egy kicsit limoncsellós lett, azaz túllőttem a citrom mennyiségét, valószínűleg nagyobbak voltak a citromok, szerintem elég lett volna egy jó fél vagy egy 3/4 citromnak a leve, de szerintem így is el fog fogyni. Azt el is felejtettem mondani, hogy ha minél tovább érleled, nincs azzal probléma, csak annál szárazabb lesz a bodzapezsgőd, azaz nem lesz annyira édeskés. Ez ízlés kérdése. Én azt mondom, hogy mindenképpen maradjon benne egy kis cukor, hogy édeskésebb legyen a bodzapezsgőnk. És még egy nagyon, nagyon fontos dolog, hogy még mert beteszitek a hűtőbe, akkor még előtte azért nézegessétek 1-2 napig tényleg, hogy alakul az üveg, ha üvegbe rakjátok, mert ha műanyag, akkor az annyira nem probléma, mert ott van helye tágulni, úgymond a folyadéknak. Még mielőtt elrakjátok a hűtőbe, azt is javaslom, hogyha hűvös helyen tartjátok, egy olyan továbbra is ilyen 20-22 fokon, akkor mindenképpen tegyétek valami ládába vagy vödörbe, mert ha véletlenül gyengébb üveget használtok, és szétreped, akkor hát elég nehéz kitakarítani mondjuk a garást, amibe széttört ez a bodzapezsgős üveg. Szóval én azt mondom mindenkinek, hogy tegye vödörbe, és 2 nap múlva bele a hűtőbe, és körülbelül egy 2 hét múlva össze fognak annyira érni az ízek, hogy fogyaszthatóvá válik. Ez a 2 nap pedig arra kell, hogy minél inkább pezsgősebb, durranósabb legyen ez a bodzapezsgő. Én azt mondom, hogy próbáljátok ki, talán egy kicsit kevesebb citrommal, és nagyon-nagyon finom lesz a pezsgőtök. Mindenkinek jó kertészkedést, jó pezsgőkészítést, sziasztok!